Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Németajkú és németalföldi barátaink után látogassunk vissza a 7. évadunk helyszínére, Ázsiába. Libanoniak. Van, akinek a 7. évadunk, van, akinek a vallási sokszínűség, vagy van, akinek Csontvári cédrusa jut eszébe a régi Föníciáról. Nekünk jusson eszünkbe a 3. Magyar Köztársaság első külföldi magyar országgyűlési képviselője, Taher Piher. A nevem Taher Piher, Libanonban, Dél-Libanonban születtem, Libanonban éltem kb. 18-19 évesen körül. 1981-ben, hogy egy csoporttársam, a gimnazista volt csoporttársam, úgy döntött, hogy elmegy Brüsszelbe. Onnan mindig írgatott nekem levelet, gyere, itt jobb a tanulás, beregisztrálok az orvosi egyetemre. Mondtam, mi megpróbáljunk. De tekintetben én ott Libanonban beregisztráltam magamat az első év a matematika egyetemre, nem akartam tanár lenni, csak én mentem az egyetemre, következő mentem Műszaki Egyetemre, nem akartam mérnök lenni. Utána kaptam lehetőség a barátomtól, hogy gyere Brüsszelbe, ott lehet orvosra járni, vagy amit akar tovább csinálni a mérnöki egyetem. Hát úgy hallgattam rá, és rábeszéltem a szüleimre, hogy én nem kérek semmi pénzt, én elmegyek Brüsszelbe tanulni. És úgy 81-ben aludtam Brüsszelbe, és beregisztráltam az első évet az orvosi egyetemre, és oda jártam. 82-ben, hogy akkor volt ilyen háború, és akkor sajnos Libanon megszállás alatt lett, mint az izraeli megszállta Libanon, és ebben időszakban, hogy édesapám is meghalt nem katonánként, civilként meghalt a háborúban, és akkor úgy beszélgettem a bátyámékkal, hogy mi a tendő, mert kell segítség időnként anyagilag. Úgy döntöttünk, hogy ilyen helyre megyünk, ahol, vagy tanulunk tovább, hogy ahol olcsóbb a tandíj. És akkor a bátyám itt Magyarországon tanult, és akkor rábeszélt, hogy gyere Magyarországra, és itt Magyarországon folytatott az orvosi egyetemet. 82. szeptember 24-én ide érkeztem Magyarországra, keleti pályaudvarra. Az első évet nagyon nehéz. És akkor a Budaörsön volt ilyen magyar előkészítő intézet, és akkor ott kellett volna regisztrálni minket, hogy először 6 hónapon tanuljuk a magyar nyelvet. De a magyar nyelvet nem lehet tanulni 6 hónap alatt, és akkor megtanultuk, amit tudtunk tanulni, és akkor utána kerültük az egyetemre, a Semmelweis Egyetemen, végettem orvosként, és akkor végettem az orvosi egyetem, oda kerültem én Miskolcra a Vágyári Kórházba, abban az időben jól működött Vágyári Kórház, de én úgy gondoltam, hogy megcsinálom a szakvizsgákat, utána megyek vissza Libanonba, mert libanoni háborús körülmények, szüksége van egy balasi sebészre. Elmentem Libanonba, és 2 hétre szétnéztem, hogy mi a helyzet, hogy lehet dolgozni. Láttam, hogy felesleges oda menni, 3 gyerekem volt, és akkor úgy döntöttem, visszajövök Magyarországra 2 hét után, és akkor milyen lehetőség, kollégákkal beszéltem, akkor házi orvosként ki kéne menni. Ezelén térségben van egy roma település, Szendrulád. Amikor oda mentem, 1450 volt, ilyen 30% a magyarok, 70% a roma. Azóta a falu az fejlődött, és ott jelenleg ott vagyok. Bennem van, mint közel-keleti ember, benne van a politikát. A mediterránus embereket, ha biztos látta őket, amikor vitatkoznak, hevesen vitatkoznak. Szeretik a politikát, mindig vitatkoznak, ide tartozik az ember, oda tartozik másik partba, békén is tudnak mondani egymásnak, de hevesen is tudnak mondani. És 2000-ben megkérte tőlem a polgármester, akkor volt, hogy indulok a választáson, helyi választáson. Én sem komolyan gondoltam, akkor indultam, megnyertem a választást, és 2 cikluson keresztül megnyertem a körzetet, és akkor úgy bekerültem, hogy tekintettel, hogy sokat szeretnek dolgozni, meg ilyen menni, és akkor megkérte a polgármester, szintén van a szakrendelő, kéne rendbe tenni, mert tönkre van menve. Szintén kinevettek engem ott a szakrendelő, mint igazgató, de közben maradtam én Szendruládi házorvosként dolgozni. És úgy bekerültem a politikába, mint helyi politikába, mint pártpolitikába,
És akkor 2010, akkor volt megkeresés, hogy mit szólok, milyen véleményem, hogy indulok a helyi vagy a parlament választásba. Sok tárgyalás után, és akkor elfogadtam, és beindultam. Én tudom, hogy mint első közel-keleti ember kerültem a parlamentbe. Lehet, hogy német volt, de mint közel-keleti, mint arab származású. 1990 óta, tehát a harmadik magyar köztársaság óta te vagy az első. Igen. És akkor én sokat dolgoztam a parlamentben, sok minden aktivizáltam magamat, sok minden próbáltam a közel-keleti, még a magyar parlament között a kapcsolatokat. Többször meg voltam bízva a magyar parlament, még a arab parlament között barátságos elnöke voltam a parlamentben. Sok mindent próbáltam tenni, de sajnos rövid volt az idő. Az én világom, hogy én hétvégén van, már nekem szabad időm, leülök a kocsiba, elmegyek a tanyára, ahol vannak ilyen kis lovak, ahol vannak kis állataim, sokkal jobban érzem magamat ott, meg ülök a traktor, nyírom a füvet, meg ezeket, sokkal jobb érzés, mint hogy leülök az irodába és politizálok, nem az én világom már. Örmények. Kevés még nálunk is többet szenvedett népet tudnánk így hirtelen felsorolni. Pedig a kit vert meg jobban a sorsverseny dobogójára, az örmények egy hosszabb gondolkodás után is felférnének. A világ egyik legrégebbi kultúrnemzetének csodálatos otthona mindig is ütközőzóna volt. Gyakorlatilag mióta létezik Örményország, hullámokban hagyják el menekültek a hazájukat. Az örmények úgy tartják, ők Jafet, Noé legkisebb fiának leszármazottai. Nem meglepő, hogy a világon először ők vették fel már 301-ben a kereszténységet. Talán ezért is várták őket tártkarokkal a magyarok és a lengyelek a későbbiekben. A tehetséges, a még a jég hátán is megélő kereskedőket már 1381-ben bepanaszolták a brassói szászok. Nem tűrték a konkurenciát. Nem is gondolnánk, de nagyon sokunkban csörgedezik egy kis vér az örmény felföldről. Mégiscsak alig pár százan beszélik a nyelvet, vagy tartják a hagyományokat. Molnár Anna Mária vagyok. Itt születtem Szamosújváron, örmény családból. Van 2 gyerekem, 5 unokám, itt laknak Szamosújváron. Az örmények nagyon rég, már 1200-tól kezdtek vándorolni Örményországból, mert hát a törökök, a muzulmánok nagyon üldözték őket. Eljöttek a Krím-félszigetre, a Kaukázuson keresztül Moldovába telepedtek le, ott éltek 200 évet, és 1600-as években jöttek át Erdélybe. Utána volt még egy genocidium az 1918-19-ben Örményországban, amikor jött a következő hullám. De az én őseim azok 1600-ban jöttek át Moldovából, igen, az első hullámmal. 4 települést építettek. Gyergyószentmiklós, Csíkszépvíz, Erzsébetváros és Szamosújvár. Szamosújvár itt egy mocsaras település volt, itt egy rét, és megvolt a Martinúci kastély. És a kastély körül voltak egy pár ház, egy falu, Gerlahída, az volt a neve, és ezt a területet megvették, és itt építették meg a várost, a Szamosújvár, a régi Armenopolis. Itt letelepedtek, templomokat építettek maguknak. Az 1700-as években kezdődtek a házépítések és a templom. A legelső templom, a kicsi Salamon templom, azt a Simai Salamon testvérpár építették, és utána megépítették a Nagyszékesegyházat, ami itt áll mögöttünk. Van örmény tánccsoportja Szamosújvárnak, a Háják-ágák a neve. Nagyon sok helyre, tehát ahol ilyen örmény közösségek vannak, fesztiválok, mindenüvé meg vannak hívva, úgyhogy nagyon sok helyre járnak. Most 20 tagú a tánccsoport, fiatalok, de sajnos örmény gyerekek nincsenek közöttük. De az örmény tánccsoport. Koronavírus nagyon
betette az ajtót mindenkinek. Például azelőtt az örményeknek van a világosító Szentgergely ünnepük. Az eddig mindig pünkösd utáni 4. szombat volt, amikor megtartottuk a nagy templom búcsúját is, és akkor az országból jöttek, nagyon sokan jöttek külföldről, Amerikából, Kanadából, Ausztráliából, direkt arra az ünnepére, és utána kb. 400 szemét meg tudtunk vendégelni az örmény plébánián. Ekkor megcsináltuk mindig a hurutos levest. A hurutos leves az egy örmény leves, ágándzsá bur, ágándzs az fül, és bur leves, tehát fülleves. Azért fülleves, mert a betét, ami belejön, az hasonlít egy fülecskéhez. A hurut az maga egy örmény fűszer, amit érdekes, hogy Örményországban nem ismernek. És rájöttünk a körülbelül miért, mert ez savanyított tejből készül és petrezselyem. Szerintem, ahogy vándoroltak az örmények, marháik voltak, mert marhakereskedők voltak, tejük volt, biztos megsavanyodhatott a tejük, ha valamit csináljunk vele, zöldeket kaptak az útszélén, gondoljuk mi. Régebb az örményeknek volt idejük. A férfiak járták az egész világot, egész Spanyolországig jutottak el, mert a marhákat lábon vitték. Eladták, és akkor jöttek vissza. Addig a feleség a gyerekekkel itthon volt, és az anyos. És az anyos állítólag azt mondják, hogy mindig a küszöbön aludt, hogy nehogy valaki bemenjen a fiatalasszonyhoz. És mivel egyéb dolguk nem volt az asszonyoknak, csak a gyereknevelés és a házi munka, volt idejük. Nagyon sokan meghaltak, nagyon sokan elmentek a városról, és akik vagyunk egy olyan 70-80 személy, akik vagyunk örmények, és örmény szimpatizánsok, ami mindig az a vasárnapi misék, tehát a liturgia, az pláne most egy éve végig örményül megy. Tehát örményül énekelünk, mondjuk a szöveg az magyarul megy, amit a pap mond és válaszolunk, mert senki nem tudja a nyelvet. Egészen a 1940-50-es évig még volt, aki tudott örményül. De utána megszűntek az iskolák, és nem volt ki tanítson örményül. Most egy pár éve próbáltunk tanulni örményül, de egy nagyon nehéz nyelv. Tehát semmihez nem hasonlít. Külön ABC-je van. Van egy család, a Mártáján család, Szamosújváron, akik beszélték az örmény nyelvet. Ennek a házaspárnak van 2 gyereke, az egyik itthon van, a fiú, tőle próbáltunk tanulni, de mondom, nagyon nehéz, a leánya pedig kiment Magyarországra. Úgyhogy Magyarországon van az örmény önkormányzatnál, az országos önkormányzatnál. Felkerekedtünk hát vissza Budapestre, az örmény önkormányzathoz, hogy interjút készítsünk a Mártáján család leányával, Ermónéval. Ermón Izabel Mártáján vagyok, Erdélyben születtem, egy örmény menekült családban, akik 1920-as években érkeztek Erdélyben. 20 évvel ezelőtt idejöttem Magyarországon, a férjem révén, és a nagy bátyám is itt élt már, és így kerültem itt Budapesten. Én közgazdász vagyok, Kolozsváron végeztem a Bábes-Bolyai Közgazdasági Egyetem, de itt Magyarországon, amikor jöttem, csak a művészettel foglalkozok, pontosabban üvegre festett örmény miniatúrákkal. Már gyerekkoromban már elkezdtem festeni, minden képek, ami a falon voltak, minden átmásoltam, de hát bármit lefestettem. Ott tanultam ezt a technikát Erdélyben, az üvegre festett ikon, és kombinálva az örmény miniatúrákkal, ami egy Örményország részén, tehát a régi örmény területeken több mint 1500 örmény miniatúrát, iskolát működtették, és onnan inspirálódok én is. Körülbelül 4-5 ezer örmény van Magyarországon. Nekünk ez egy feladat, nekünk kell tovább adni valamit ennek az országnak, egy része az örmény kultúrából, bármilyen módon, nem csak festészettel, zenéleg, könyv, irodalom és tovább. 2019 illusztráltam először egy ilyen verses kötetet,
Utána követett a másik, ami ilyen örmény novellák és borítókat. 2015-ben a 100 évvel az örmény genocidium megemlékezés vagy alkalmával, akkor 100 darab könyvet illusztráltunk. Én is a tanítványaimmal együtt festőiskolát vezettek, már több mint 12 éve, itt az Örmény Kulturális Központban, és itt inkább magyarok járnak, vagy örmény származású emberek, és festenek. Tehát tanulnak ezt a technikát, hogy üveg-hátlap festészet. És ez 2023-ban jelent meg, az egész munkámról egy ilyen album. Hát először válaszunk egy ilyen mintát, utána kontúrozunk pausz papírral, átfordítjunk a pausz az üvegre, az üveg alá, lekontúrozunk fekete tussal vagy plakával, és utána színezünk, de pont fordítva, mintha a vászonra festenénk. Tehát először jön a arc, szem, ruha, és utoljára a háttér. Ez a speciális ebben a technikában, hogy üveg mögé festünk, és utána átfordítjunk az üveget. Itt nem ismerik ezt a üvegre festett, üveg hátlap festészet, ez a Hinterglass, ez a neve. Igen, a gránátalma nemzeti gyümölcsünk, és a legenda szerint 365 mag van benne, minden nap egy, és nagyon sok örmény segített a genocidiumi időszakban, hogy egy darab mag vettek a nyelv alá, és az védettek őket a szárítás ellen. És ez a leghíresebb motívumok az örményeknek a gránátalma. Ez egy elfogadott ország, ahol élek, de nem mondhatnám, hogy magyar vagyok, de nem vagyok az. Szírek. Ma szinte felfoghatatlan állapotok uralkodnak Szíriában. Nem is annyira a 2011-től 18-ig tartó háború, hanem a 19-ben bevezetett nyugati embargó miatt. Mint azt a 7. évadunkból megtudtátok, a szírek, már akik nem menekültek el, mégis kedves emberszerető félék maradtak. Pedig nem is olyan rég Szíria egy turista paradicsom volt. Egy relatíve fejlett és működő ország, ahol a különböző keleti keresztény felekezetek és muszlim ágak jól megfértek egymás mellett. Na ma valószínűleg nagyon kevés ember fejében él ez a kép az egykori Asszíriáról, az emberiség bölcsőjéről. Én Avil Mihály vagyok, Szíriában születtem 86-ban, és 3 éves voltam, amikor idejöttünk Magyarországra, 89 augusztusában, szeptemberében. Itt nevelkedtem, itt jártam iskolába, és jelen pillanatban a Köröstej Kft-nek vagyok az exportvezetője. Szíriára gondolsz, miut először? A kisfalunk, ahonnan jöttünk, így első ízben, meg a nyaraim, a gyerekkorom nyarai. Szóval mi azzal, hogy idejöttünk Magyarországra, 2009-ig minden év nyarát én kint töltöttem Szíriába. Az iskola csengő után 1 héttel körülbelül már reptéren voltam, és már hazafele. Ami a közös a magyarokban és a szírekben, a gyerekekkel való jól bánás, öregebbek tisztelete. Ez nálunk egy nagyon, szóval a nagypapa, apa, ők rajongással. A vendégszeretet, az nagyon különbözik. Benne van a vendégszeretet a kultúránkban, szóval nálunk a vendég idézőjelesen szinte fontosabb, mint a családtag, a gyerek, aki otthon van. Nálunk a tejtermék az a hússal betegszik, szó szerint, szóval nem tudok elképzelni egy reggelit nálunk sajt nélkül. Nagyon sok sajtgyár volt Szíriában, és kiváló minőségű sajtokat jutejből, kiváló minőségű sajtokat gyártottak, és látták el tulajdonképpen a környéket, szóval ez a Irak, Libanon, Jordánia, Palesztina, ez írtó sok sajtot exportált Szíria, mert jó minőségű tejből jó minőségű termékeket tudtak gyártani, és jó szakemberekkel. Alapvetően ez a
közel-keleti emberekből jön a kereskedelem, a csacsogás, a beszélgetés, az eladás, a vevés. Ez valahogy jön velünk, ez nem tudom, erre magyarázatot nem tudok mondani, de nagyon kevés olyan szírt vagy libanonit ismerek itt, vagy Jordánt, aki valamilyen szinten nem a kereskedelemben dolgozik. Valamilyen szál mindig. Alapvetően te kereskedőként, hogyha most arról van szó, hogy el tudod adni azt a terméket többért és még többet keresni rajta, akkor el fogod adni többért és még többet fogsz keresni rajta. Ez a dolgod, ezzel jár. Persze van egy határ, amit nem fogsz átlépni, mert onnantól te már károsítod a másik felet. Nekem az a lényeg, hogy ő visszajöjjön, élvezze, rendeljen, és menjen folyamatosan az üzlet. Hát az üzleti világban nekem nagyon jól jön az, hogy én beszélek arabul, angolul, meg magyarul, és nekem ugye a munkám javarésze a közel-kelet, a közel-keleti partnerekkel vagyunk megáldva, így nekem az arab az mindennapi, az minden nap kell. Európában viszont általában angolul kommunikálok a partnerekkel, az üzemekkel, meg a kollégákkal magyarul kell beszélni, szóval nekem mind a 3 nyelv szinte alap, hogy kell. Szóval nincs olyan, hogy valamelyiket nem. Milyen nyelven álmodsz? Magyarul. Komolyan? Magyarul, igen. Van egy kisfiam. Én arabul beszélek hozzá, az anyukája beszél hozzá magyarul. A párom magyar. Reméljük, hogy a 2 nyelvet meg fogja tanulni, bár félek attól, hogy az arab nyelv az nehezebb lesz neki, mert én kevesebbet vagyok ugye vele, kevesebb időt töltök otthon. A magyar kedvenc szavam azért nem, mert. Ez így egybevedd ezt a szavat. Ezt nagyon sokat hallom, hogy azért nem lehet, mert. Én akkor érzem a legjobban magam szírnek és arabnak, amikor dolgozom az irodában és kereskedőkkel beszélek, mert az egy olyan habitust igényel, meg egy olyan vehemenciával járó folyamat, amiben néha észre is veszem magamon, hogy úristen, te most Európa kellős közepén nagyon arab vagy. Szóval nagyon-nagyon arab vagy. Már szinte kiabálunk egymással a vevővel, de nem veszekedésből, csak egyszerűen megy föl. Igen, megy föl a hang, és akkor néha úgy azon kapom magamat, hogy a fél iroda engem néz, hogy megölted, vagy most mi baj, lesz üzlet, vagy nem lesz üzlet, és akkor veszem észre, hogy én semmi, csak beszélgettünk, nincs semmi baj, szóval megoldottuk a dolgot. Jó, és mikor érzed magadat magyarnak? Magyarnak minden nap. A napi folyamataimban nem viselkedem semmilyen szinten arabként. Ha a családommal vagyok otthon, és a családom alatt édesapámat és a testvéreimet értem, akkor mi arab módjára élünk, de én amint kilépek a családi házból és belépek a saját családi milliómbe, én onnantól a magyarok életét élem effektív. A 7. évadunkban már megtapasztaltuk a közel-kelet sokszínűségét, színes-szagos ingerekkel teli világát. Az innen érkezők magukkal hozva történelmük, kultúrájuk egy szeletét tovább gazdagítják Kárpát-medencénket. Legyünk hálásak nekik ezért. A következő részben tovább bevezünk majd az ázsiai vizeken. Tartsatok velünk! Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merc Dental.